szeretnénk ledönteni a tabukat, és szeretnénk segíteni a nőknek ebben a testet-lelket érintő korszakban. Nagy örömmel jelentem egyébként, hogy zajlik a menopauza forradalom. Ez egy iszonyú fontos téma. Azt gondoltam, hogy ez is az élet része, hogy most rossz nekem. Azt éreztem, hogy kész vége, itt nekem lehúzták a redőnyt. Nem az volt, hogy hirtelen idáig csendes tengeren hajóztunk, és innentől úristen, micsoda viharok kezdett. Ugye a bőrünk egy jó üzenőfelület is, csak jól kell olvasni róla. Nem akarok 20 évesnek tűnni, de azon belül, ami van, hozzuk ki a legjobbat. Tehát egy családban, ahol egy ember nincs jól, ott a többi sincs jól. Nem ülünk szépen csendben, tűrjük a tüneteket, hanem igenis szeretnénk segítséget kapni, igenis szeretnénk edukációt kapni. Én nagyon hiszek benne, hogy az a fontos, hogy jól érezzük magunkat a bőrünkben.